világ végére. Öreg kisebb. Igen. Hát de most nem azért a versenyeket meg igazából, hogy most már egy szomjaktörésre és egy hét, azt kidobják a kórházból. Tehát itt öregikben is azért van egy kis jó indulat, ugye most eljelentett egy hónapra. Most nem azért, de nem hiszem el, hogy ő fogja most az anyát is tápolgatni. Pont ki voltam sorsolva karácsonyra, a szilveszterre, vagy nem is tudom már mire.